Össze kéne számoljuk, hogy ebben a periódusban végül is, amióta az együttműködésünk van, hány cikk is született meg. Ebből a 10 növényből? Ebből a 10 növényből akár, vagy a többiből is. Több mint 10 cikk, az biztos. Igen. Sokat tovább vittük a pályázatba, az Interreg pályázatba. Igen. És mikor fogják írni az új Interregeket? Márciusban. Március hónap folyamán. Tehát ez most lesz. De akkor A kiírás akkor igen, akkor ez márciusi kiírás, és körülbelül 6 hónap, amíg előkészít a projektet. És kell ebbe az új pályázatba a szlovák, illetve a moldáv partner is, vagy nem? Ez csak Magyarország. Csak két ország. Az új lesz. tudományos eredmények beépülése a kurikulumban. Látod, már meg is van az Például egészségnevelés. Pálma, ez egy szokványos egyetemi labor, hogy így kérdezzem? Hát ez az egyik kutatólaborunk, ugye mi a gyógyszerésztudományi karon vagyunk, azon belül pedig a gyógyszertechnológiai tanszéken, és itt van 3 fontos kutatólaborunk, ez az egyik. Mitől fontos, mit kell tudjon egy ilyen labor? Hát azért fontos, mert nekünk fontos, hogy itt tudunk kutatni, és itt van helye a műszereknek az elhelyezésére. Ez az egyik alaplabor, ahol a külsőleges gyógyszerformákat szoktuk vizsgálni, illetve hát a belsőleges gyógyszerformák közül is egy párat. Egyébként sejtlaborunk is van, illetve van még egy olyan kutatólabor, ahol tudunk például nanoformulációkat készíteni. Milyen szintű ez a labor? Münchenben is lehetne, vagy bárhol a világon? Tehát mennyire felszereltségét tekintve? Hát azt gondolom, hogy most már a műszerparkunk az nagyon jó, tehát egyre több műszerünk van. Igazából már most az a gondunk, hogy nem férünk el. Tehát sokszor már alig találunk magunknak egy olyan felületet, ahol tudunk dolgozni. Tehát most ez a kisebbik baj. Nagyon jó, nagyon örülünk neki, de nyilván nőjük ki a laborokat. Ki választotta a főételt? Kinek áll az a szívéhez? Én választottam a főételt, és arra gondoltam, hogy kacsát kellene sütnünk. Kacsacomb, kacsamell, de én inkább hajlok a kacsamell felé egyébként, mert nekünk az nagy kedvenc otthon. Menni fog. És milyen gyógynövényt komponáljunk bele? Igazából én is egy ilyen édeskés ízt szerettem volna még adni, és gondoltam, hogy akácmézzel mondjuk megbolondíthatnánk. És nem tudom, hogy a köretnek mi lenne jó. Tennék hozzá egy ribizlit, Hát még egy kis csilivel megbolondítva. Igen. Köretként kell burgonyával dolgozni, de nem csak burgonyával. Egy kis kacsazsírban én megpirítanék egy kis burgonyát egy kis fokhagymával, és még hogy legyen még egy textúra, még egy karfió krémet is tennék, mert az nagyon jó a kacsához és a ribizlihez. Na, ez nem jutott volna nekem eszembe, mert én mindig a lila káposztába gondolkodom egyébként, otthon legalábbis. Egy kacsacomb az tökéletes választás. De itt a kacsamelt földobnám egy kicsit. Ez, ha megfelel a hölgynek. Nagyon megfelel, köszönöm. Gyógynövényekkel kapcsolatos tudományos cikkeket akkor lehet megfelelően publikálni, hogyha a hatóanyagtartalom jól karakterizált. Mivel az analitika az igen dinamikusan fejlődik, ezért én azt gondolom, hogy nagyon sok új hatóanyagot sikerül felfedezni egy bizonyos gyógynövényben, illetve a hatóanyag mennyiségét is rendkívül pontosan meg lehet mérni. Tehát ezért a távlatok a gyógynövényekben azt gondolom a jövőre nézve kiaknázhatatlanok. Itt most mi történik? Egy újabb krém készül? Nem, most át fogunk kevezni a belsőleges gyógyszerformák területére. Én itt éppen gumicukrot készítek. Micsodát? Gumicukrot? Jól hallom? Igen, ez egy nagyon innovatív, az utóbbi években divatossá válni kezdő gyógyszerforma, elsősorban gyerekgyógyászatban, de mint tudjuk, az öreg gyerekek is igen jó compliance-szel viseltetnek az irányába. Tehát ez egy gyógynövényes gumicukor? Ez egy gyógynövényes gumicukor. És milyen gyógynövényes gumicukor? Jelenleg éppen rózsa kivonatából készül a termék. Itt a tanszéken egy pár hónapja tart a kutatásunk ezzel kapcsolatban. Ez teljesen friss dolog. Egy nagyon friss dolog, eddig áfonyával dolgoztunk, illetve korábban kollégáink csináltak látsillapító hatóanyagtartalmú készítményt egy kutatás során, illetve hát ilyen élmény gyógyszerészetként érdeklődőknek kávéval
illetve málnaszörppel szoktuk elkészíteni. Egyre izgalmasabb dolgokat mondasz. Abból lesz a gumicukor, abból a porból? Így van, az a zselatin. Az a zselatin, és az a gyógynövény, az a piros folyadék. Így van, ez a rózsának a kivonata. Ez érkezett Nagyváradról? Így van. Ebben biztos, hogy az van, ami? Teljesen biztos. Mitől olyan biztos? Ezt bevizsgálták a kollégák ott Nagyváradon, mi pedig megkaptuk az alkoholos kivonatot, mi ebből eltávolítottuk a szerves oldószereket, és bepároltuk, ez korábban szilárd volt, mi most ugye feloldottuk, hogy könnyebben készüljön belőle gyógyszerkészítmény, és könnyebben legyen vele dolgozni. Főételnek kacsa mellett választottak, amihez készítünk egy csilis ribizliragut, egy karfiókrémet és egy kacsazsíron pirított francia burgonyát. Kezdjünk is hozzá! Mi jött Nagyváradról? Nagyváradról megkapjuk ugye itt már a liofilizátumot, tehát ugye ilyen fagyasztva szárítva kapjuk meg igazából a növényi részeket, tehát körülbelül ezek azok a növényi részek, amiket ők leszednek, szépen aprítanak, és ugye megfelelő eljárással aztán fagyasztva szárítva megkapjuk ezeket a liofilizált termékeket. Van jelentősége, hogy mennyit van a fagyban? Vagy lehet bármeddig a fagyban? Nem, ez abszolút standardizált, tehát ők tudják, hogy milyen hőmérsékleten, mennyi ideig fog ugye elkészülni, és mindig ugyanolyan módszerrel kell elkészíteni, hiszen így tudjuk biztosítani, hogy ugyanannyi hatóanyag legyen benne. Ez garancia, hogy ez biztos, hogy olyan hatóanyag tartalommal fog megérkezni nekünk, amit mi állandóan használunk. A 70 kilométer nem sok, úgy tudom, hogy Nagyvárad-Debrecen között körülbelül annyi van. Fagyasztva érkezik hűtőtáskában? Így ez ennyire van. szigorú protokoll? Így van, és megkapjuk gyakorlatilag egy hungarocell hűtő táskába. Felmelegítetted azt a vizet? Felmelegítettem, ez nem kifejezetten víz, glicerin is tartalmaz, ez fogja megadni az állagát, illetve az ízét is. Alapvetően ez egy ilyen sűrűn folyónak nevezett viszkózus dolog, és egy enyhén édes íze van, ami jól fogja kiegyensúlyozni a rózsa kivonatának az ízét. Miért kell feltétlenül édes legyen? A gyermekek miatt tudom, mert könnyebben elfogyasztják, de muszáj ebbe is édesítőszert belevinni? Csak önmagában ugye a zselatinnak semleges íze van, tehát abból nem lesz semmi, viszont ezek a kivonatok ugye, hogyha belegondolsz, majdnem olyan, mintha ilyen száraz füvet rágnál, nem egy komoly gasztronómiai élmény. Igen, főleg nem gyermeknek, ha az a célunk, hogy gyógynövényes. Igazából senkinek. Igen. De nyugodtan. Kóstoljam meg? Nem, szagold meg. Wow, mintha egy tokai asszú lenne. Így van, tehát egy picit ilyen alkoholos, erjedt jellege van. Önmagában nem biztos, hogy ez egy jó íz lenne, de hogyha nagyon bevállalós vagy, akkor egy ilyen humán kísérletben nagyon szívesen bevonlak, és akkor... És én jól fogok akkor járni, mert olyan ízekkel fogok találkozni. Új ízekkel, mi pedig egy nagyon fontos kutatási eredményt fogunk kapni tőled. Többféle ízben készítettük el az elfonyás gumicukrot, különböző ízjavítókkal, van, ami édesebbé tette, van, ami savanyúbbá, illetve ezeket kombináltuk különböző mértékben, és teljesen szubjektív alapon, ilyen 5 féle összetételt, 1-től 5-ig rangsorolva minél több emberrel próbáltunk megkóstoltatni, ez még jelenleg is folyamatban van. Merre megy a világ egyébként? Tehát egyre több munkátok lesz? A gyógynövények térhódítása nő?
Én azt gondolom, hogy igen. Egyrészt a betegek azt gondolom, hogy jobban elfogadják, hogyha növényi hatóanyagot tartalmaz egy készítmény. Talán az, hogy a betegek együttműködése is sokszor jobb, mint egy ilyen szintetikus készítménynél. Illetve hát azért sokszor kevesebb mellékhatása van ugye ezeknek a készítményeknek, ami azért nem mindegy. Érdekes, azt gondoltam, hogy a kozmetikai részt mondod. Ez most vonatkozik mind a külsőleges, mind a belsőleges gyógyszerkészítményekre. Kozmetikumoknál meg én azt gondolom, hogy abszolút itt van az idő, hogy a növényi hatóanyagokat előtérbe helyezzük. Jászmin nyitott a kertekben, kissé regényes, de nyitott. Talán akkor támadt lelkünkben az elválasztó mély titok. Ady Endre, Jászmin nyitott. Titokzatos szépség, fehéren virító jelkép. A kerti Jászmin latin nevét Philadelphia városáról kapta. A testvéri szeretet és az összetartozás szerény, ám annál szebb szimbóluma. Illata páratlan, szinte összetéveszthetetlen. A parfümök egyik legkedveltebb virága. Kultúrtörténeti szempontból azért is érdekes növény, mert a görögben a Philadelphos szó testvérszeretőt jelent. Elsősorban a földközi tengeri térség meleg klímáját kedveli, innen származik a jezsámem. A 16. század után nem is létezhetett nélküle egyetlen előkelő francia kert sem. A hortenziafélék családjába tartozik, cserjéje akár 3 méter magasra is megnő, és lombját hullatja. Enyhén fogazott szélű levelei közt tál alakú fehér szirmokat hajt kora nyáron. Sokat tűr, igen ragaszkodó természet. Szájüregi problémákra jó elsősorban, de kivonata a bőr irritációját, gyulladását is enyhíti. Aromaterápiás növény, illó olaja kiválóan oldja a mindennapi stresszt és a szorongást. Kifejezetten nyugtató. Ráadásul enyhén antiszeptikus hatású is. Valóban a virágok királynője. Szépsége, illata, valamint a kozmetikumokban való felhasználhatósága miatt nevelték tehát főként, de könnyű ágából régen sípot és furóját is faragtak. Minden, ami gyógyhatással rendelkezik, az adott esetben dózistól függően méreg is lehet. Tehát mi mindig arra hívjuk fel a figyelmet, hogy az érték a mérték, és bizony oda kell figyelni az úgynevezett ellenjavarlatokra, illetve mellékhatásokra. Tehát a gyógynövények is azok a hatóanyagok, vagy akár, hogyha már feldolgozzuk, azok a termékek, amelyeket szakemberek által irányítva kellene bevenni vagy felhasználni, hiszen bizonyos gyógynövények fogyasztásából akár problémája is lehet az embereknek, de a szakemberek nem véletlenül rendelkeznek tudományos ismeretekkel, hiszen alkalmasak a gyógynövényekkel kapcsolatos felhasználási ismereteknek az átadására. Egy utolsó kóstolás. Hát ez egy érdekes ízkombináció, remélem a hölgyeknek ízleni fog. Én ezt most el is zárom. És közben én a sütőt már előmelegítettem. Kacsa mellett az elősütés után 200-210 fokon fogjuk befejezni a sütését. Kacsamell méretétől függően egy olyan 8-12 perc. Közben egy kicsit még meglocsolgatom, hogy ne száradjon, de már lehet érezni a fokhagymának, a rozmarinnak a kellemes aromáját, illatát. A fagyasztva-szárítás után már csak hűteni kell a készítményt, tehát nem azt a mínusz 25 fokot vagy mínusz 110 fokot kell elérni, tehát nem abba fog megérkezni, hanem ilyen hűtőhőmérsékleten megérkezik, és gyakorlatilag akkor az jó lesz nekünk. És akkor ez itt egy kiengedett kis fiola már, amit gondolom kiborítottatok oda, ugye? Hogy a folyamatot mutassátok, vagy ez kettő mutatni, különböző? Hogy ez különböző, tehát így néz ki, mielőtt liofilizálják, tehát egy kicsit máshogy néz már ki az állaga, hogyha megnézzük közelebbről. Ugye ők aprítják így a növényi részeket. Az fontos, hogy
így legyen aprítva? Vagy hogy van Abszolút aprítva? fontos, igen, tehát ezt a gyógyszerkönyv meg is határozza, hogy az egyes növényi részek milyen szitafinomságúra legyenek porítva. Tehát ennek mi a jelentősége a végtermék szempontjából? Az a jelentősége, hogy ugye itt a hatóanyag kioldódása szempontjából ez nagyon fontos, hogy minél aprítottabb droggal induljunk ki a kivonásnál. És akkor hogy lesz ebből krém? És ebből úgy lesz krém, hogy utána mi ezt a liofilizált részeket gyakorlatilag megpróbáljuk feloldani valamibe. Az a legjobb, hogyha vízbe tudjuk feloldani, hiszen ez ugye egy semleges oldószer, és gyakorlatilag amit itt látsz, ezek már mind feloldott növényi részek, és ezek fognak bekerülni egyébként a krémbe. A növény eredeti színétől függ, hogy ez sárga? Abszolút, tehát igen, teszem ezt igen, ez a körömvirág például, igen. És ilyen gyönyörű citromsárga lehet. Így van. És ezek ilyen természetes anyagok akkor? Ezek mert ha krémet vásárolok, nekem már fontos, hogy minél inkább természetesebb tehát legyen. mi mindig arra törekszünk, hogy olyan alapanyagokat, segédanyagokat válasszunk ki a készítéshez, amelyeknek nincsen toxikus hatása. És egyébként van egy sejtlaborunk, ahol ezt mi le is teszteljük, tehát külön bőrsejteken nézzük azt, hogy mennyire toxikusak az adott segédanyagaink együtt, illetve külön-külön, és még a növényi részt is azért mindig le szoktuk tesztelni.